Üdvözlök mindenkit, én azon vagyok, a mai videóban kijöttünk túrázni. Annyi különbsége, hogy most hoztam kaját, illetve innit is. Ugyanide jöttem. Az a baj, nem kár, hogy nem... Jaj. Amúgy kár, hogy nem lehet itt bejön menni, mert amúgy bejön menni. Most elmegyek jobbra, kíváncsi vagyok arra, hogy mi lesz. Egyébként voltam itt kutyás sétáltatni, és láttam őzikéket, de mennyit ilyen 5-6-ot itt futottak el. A kutyák nem látták, szóval nem ugatták meg. Majd ugye hoztam most kaját, majd leülök valahol beszélni, meg kérdezek tőletek néhány dolgot, mert most így lenne pár ötletem így videózásból. Jaj, lovacskák! Hova? Nem tudom, mennyire szeretik, hogy itt jönnék elő. Az a baj, nem tudom, hogy arra mi van. És kíváncsi vagyok. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, de ott a lovak. Nem akarom zavarni őket nagyon. Ahogy elnézem, erre házak vannak. Ja. Most sokkal is erre akarok jönni. Nem tudom, mi van. Erre még nem is jártam szerintem soha. Előző részben ugye nem jöttünk erre. Ja, észrevettek a lovak, jaj ne. Ne egyetek meg, köszike. Na, most ide bejövünk. Na, csak bejebb lehet még menni. És kíváncsi vagyok erre, mi van. Nem volt kiírva, hogy magánterület, szóval csak nem az. Üdv innen, amíg ti nézitek, hogy megyek előre a semmibe. Addig elmondanám, hogy 10 feliratkozónál egy nyereményjáték lesz, ami annyiból fog állni, hogy ugye 10 feliratkozónál 10.000 forintot fogok kisorsolni egy nézőmnek, ugye, aki megnyeri, és plusz megkap mellé egy dedikálókártyát, illetve egy valami kis csokit. Szóval megéri feliratkozni, van rá esély 10 feliratkozónál bőven, hogy te nyered, illetve lájkoljatok és kommenteljetek, hogy milyen videókat szeretnétek. Ezúttal is köszönöm mindenkinek, aki nézi a videóimat, és köszönöm, aki belájkolja, nagyon kedvesek vagytok. Ennyi, köszönöm, sziasztok! Ugye az csak termőföld. Ja. És ott végül is van az utó. Akkor én visszamegyek itt. Itt igazából csak annyi történt, hogy egy termőföldre lyukadtam ki, szóval visszafordultam, és nem sokára bekövetkezett egy olyan dolog, amit nem gondoltam volna, hogy be fog történni, de egy vágás múlva meg is látjátok, hogy mi az. Szia, ló! Nem akarlak bántani. Kiszökött, kis lovacka. De aranyos. Ami szép, csak nem akarom, hogy megijedjen, szóval itt inkább végig gyalogoltam. Ne ijedjen meg véletlenül se. Én szeretem a lovakat amúgy. Szép állatok. Jaj, basszus, már meg... De miért mindig a... Mindig beleszállnak az arcomba. Egyszerűen nem értem. Na és hát itt bekövetkezett az a dolog, amit nem gondoltam volna, hogy meg fog történni. Ott feküdt, vagy ült egy ember. Nem tudom, hogy mi volt az, ki volt az, de fura volt. Inkább visszamegyek, nem tudom, milyen ember ez. Jó, srácok.
visszamegyek, mert ott van egy ember. Nem tűnik barátságosnak. Szóval. És ha mindez nem lett volna elég a későbbiekben, még durvább dolog fog történni. Tartsatok velem a videó végéig, és meglátjátok, mi lesz az. Bár itt nem látszik, itt mindenhol állattetemek voltak konkrétan, állattetem mindenhol. És ez fura lenni. És bár biztos vagyok benne, hogy sokan nem tették volna ezt, amit én teszek, de én mégis úgy döntöttem, hogy inkább megfordulok és megnézem, hogy látok-e valamit ott. Tehát visszafordultam, és bementem a hogy kellős közepén pusztának. Ilyen bizonytalan ember, tehát... Akármennyire is néztem, de nem láttam már ott semmit. Ugyan nem láthattam el odáig, mivel azért elég eljöttem már onnan, de mindegy. És hát itt bizony betörtént ez, amit nem akartam. Hát bizony nem indult a roller, aztán ugyan elindult, de még lesznek még ennél cifrásabb dolgok is. Húztam a gázt, és nem érzékelte. És nem lehet lenni, no, nem. Szent György tiszteletére van itt. Ide oda lehetünk. Értem, tehát itt egy templom volt. Régen. És nem tudom mi. Most vagy tovább megyünk. Írjátok.
Na hát, és így betörtént az, amiről beszéltem, nem indult a roller, akárhogy húztam, a gáz nem csinált semmit. Na mindegy, egy kis séta jót tesz, hozzáig toltam. És én itt meg is köszönném nektek a figyelmet, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Tartsatok velem legközelebb is, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel és kommenteljetek. Ne feledjétek 10 feliratkozónál sorsolás.